Futunk 10. kilométerénél, a Lapistó nevű falucskával botolhatunk. A falucska csupán egy utcából áll, pár száz lakosa van, de ennek ellenére ismert a halastavairól, illetve a halgazdaságai. Nagymágoshoz értünk, a Szentesi kistérség egyik meghatározó településéhez. Körülbelül 3000 lakosa van. 1722-től a Károlyi család birtoka volt, egészen a II. Világháborúig. Ez alatt az idő alatt meghatározta a falu életét. Nagymágocsi nagyközség kétségtelenül egyik legmeghatározóbb látványossága a Károlyi kastély. A kastély 1896, illetve 97 között épült, a Károlyi család építette vadászkastélynak. Jelenleg a kastély idősek otthonaként üzemel, de ettől függetlenül szabadon látogatható. Most a kastély főbejáratán állunk, jelenlegi főbejáratánál. Amint így elnézgetjük a gyönyörű épületet, elgondolkozhatunk azon, hogy ki is építhette ezt a kastélyt és mi célból. Hát a kastély a Károlyiak egyik rezidenciája volt, Károlyi Imre építette, ez csak egy vadászkastélyuk volt, 3 kastélyt használtak aktívan, ez volt az egyik. Mellettem látható a Halas fiú nevű szoborka, ami alapanyagát tekintve márvány, és ez egy most is üzemelő szökőkút. A kastélynak még érdekessége, ezt kevesen tudják, hogy eredetileg csak a középső rész volt megépítve, a másik 2 részt, ami az U alakot adja, később építették hozzá, egy jó évtizeddel a kastély megépülése után. Annak a tiszteletére építették, hogy ifjabb Károlyi Gyula, Horthy Miklós kormányzó egyik leányát vette feleségül, név szerint Horthy Paulettát. És ennek a tiszteletére úgy gondolták, hogy megduplázzák a kastély méretét. A Károlyi családról még röviden annyit, hogy ez egyik legősibb magyar arisztokrata család. A családfájukat visszavezetik egészen a honfoglalás koráig. A saját bevallásuk szerint a legrégebbi ősük egy honfoglaláskori kisebb vezérszerűség volt. Most itt állunk a kastélynak a nagytermében. Ennek a nagytermnek a legérdekesebb eleme az, hogy szinte az egész nagyterem fafaragványokkal van tele. Előre megrendelt faragványok voltak ezek. Gróf Károlyi Imre csak ebből a célból Erdélyből hozatott fafaragókat, székelyfafaragókat, akik így egyesével faraggatták ki kézzel ezeket a remek műveket. A terem másik nagy érdekessége a mögöttem látható vörös márványkályha. Ez ugyanúgy kézzel faragott, valamikor még tűziséget tud benne. A mögöttem látható kályha alapanyagát tekintve vörös márványból készült. Ezt is ugyanúgy kőfaragók farigcsálták ki egyesével. A kályha folytatódik tovább a plafon felé, ott pedig szintén vörös márványból a család részletes kőbefaragott címere található meg. Egy fura ellentétre lehetünk figyelmesek, ha figyelmesek vagyunk. Ezen a helyen imádkoztak, ugye a
különböző tagjai, itt látható az oltár, és az oltár mögött nagyon érdekes márvány képződni. Könnyen kivehető, ez az alakzat, ez egy ördögöt formáz. Itt van a két szarva, vagy füle, szeme, arca, vállai és két konnektor. Hát elég bizonyos, hogy ő pont egy oltár mögött helyezkedik el ez az ördög alakzat. Jelenleg a kastély egyik legizgalmasabb és legérdekesebb pontja nálunk. Ezen a helyen temettette el gróf Károly Imre a legkedvesebb házi állatait. Jól látható a 6 sírkő. A 6 sírkőből 5 alatt kutyák laknak, egy alatt pedig egy angol teddybear ló, akinek Charlie volt a neve. Most a kastélynak a hátsó bejáratánál állunk. Eredetileg, amikor a kastély még csak egy épületrészből állt, itt volt a főbejárat, látni is a korinthoszi oszlopfőkkel díszített timpanont. Többen is felfedezheti a Károly család címere. Talán ez a része a kastélynak a legdíszesebb. A gróf előszeretettel hozatott különböző szobrokat a kastélyba. Ennek egyik legékesebb példája a hátam mögött található szoborcsoport, ami egyébként szökőkútként üzemel. Ez a szabin nők elrablását ábrázolja. Ez csupán egy másolat szobor, az eredetie Ausztriában található jelenleg. Anyagát tekintve műkőből van, sajnos több sérülést is elszenvedett az idők során, de eltől eltekintve még mindig működőképes. Ha kinézzük a kábonalbaknál, megláthatjuk a kastély mögött elhelyezkedő 10 hektáros tavat, továbbá a szabin nők elrablása című szobrot is. A túloldalon pedig egy házasságkötőhelyre lehetünk figyelmesek. Régen ahhoz a házasságkötőhelyhez vezetett el fahíd, még mindig látszanak a hídfők. Ezt a fahídot az 50-es években bontották le, ugyanis az akkori szociális otthonnak a vezetője nagyon félt attól, hogy a helyi gyerekek beleesnek, ugyanis rendszerint szórakoztak azzal, hogy kerékpárjukkal nagy sebességgel áthaladtak a fahídon, ami már ilyenkor jócskán benne járt az 50. évtizedben. Aztán a hidat lebontották, ma csak nagy kerülővel lehet meglátogatni a tónak a másik oldalát.